A forgatást a JP Autó Fóti Mercedes-Benz autószalonja támogatta. Szóval bevallom, mindig is nagyon bántotta az igazságérzetemet ez a Dózsa Györgyöti baleset. Jogászként is és laikusként is végtelenül tiltakozom. Nagyon-nagyon jó lenne, hogyha ez az ügy elkerülne a kúriára, a legfelsőbb bíróságra. Emberek vagyunk, hibázunk, meggyőződésem, hogy ti is már felejtettétek el az indexet kitenni, extrém esetben benéztetek egy elsőbségadás táblát, esetleg történik egy baleset, akkor neked nagyon nem mindegy, hogy 50-es korlátozásnál 50-60-nal jönnek beléd oldalról, vagy 100-zal. Én mindig is úgy éreztem, hogy N. József árta. Kedves gyorshajtó, hidd el, te is nagyon örülnél neki, amikor véletlenül hibázol, akkor nem 120-szal jönnének beléd, csak 60-nal, hiszen nem halnál meg, hanem csonttörésekkel megúsznád az esetet. 50 helyett 140. Extrém gyorshajtóként tudatosan követed el azt a fajta veszélyeztetést, amin egyértelműen múlik, hogy egy baleset kimenetele halálos lesz, vagy mondjuk csak a sérülés lesz esetleg 8 napon túl gyógyuló. Előző videónkban Sallai Nóra és kisfia tragikus Alsónémediben történt balesetére reagáltunk, ahol dr. Herpi Miklós ügyvéd egyértelmű, kifejtett véleménye szerint a színésznő nem volt hibás a balesetben. Rengetegen hasonlítgatják ugye ezt az esetet az Emily Hard esetével. A konkrét komment úgy hangzik, hogy ebből az esetből kiindulva a korábbi Dózsa György úti halálos balesetben miért marasztalták el a kanyarodó autó vezetőjét, ha megállapítás nyert a durva gyorshajtás a Mercedes vezetője részéről, aki ugye Emily Hard volt. Tűpontos a kérdés. Köszönöm szépen. Ez a Dózsa György úti balesetnek a helyszínrajza. Citroen, most ez a piros zsíp fogja szemléltetni, ő a Hősök tere felől érkezik a Dózsa György úton, és balra be akart kanyarodni a Kassák Lajos utcába. Itt a külső sávba arra szólt egy autó, ami jobbra be akart kanyarodni, az N. József még ő előtte szerette volna a bekanyarodást elvégezni, tehát ő sietni szeretett volna. Ezzel egyidejileg a külső sávba jött az Emily Hard a Cabrio Mercedes-szel, áttért a belső sávba, 140-nel jött, az N. József elkezdett bekanyarodni, és összeütköztek egymással, szörnyű, két ember halálával és sok ember súlyos sérülésével végződő tragédia lett ebből. A szakértő kiszámolta, hogy amikor ő fölismereti, hogy nem adnak neki elsőbséget, körülbelül 41-45 méterre lehetett, és innen, ha 50-nel szabályosan ment volna, megállíthatta volna a Mercedes-t a Citroen előtt, azaz nem történt volna baleset. A gyorshajtás okozatban van a balesettel. Miért nem csak a gyorshajtó viselte ennek a tragédiának a büntetőjogi következményeit? Az N. Józsefet két ok miatt találták hibásnak, büntetőjog nyelvén bűnösnek. Az egyik az az, hogy a Kressz kimondja, hogy jobbra kis ívben, balra nagy ívben kell kanyarodni. És a bíróságok arra jogértelmezésre jutottak, hogy ezt úgy kell érteni, hogy a két út középvonalának a metszés pontja, tehát a kereszteződés geometriai közepét meg kellett volna kerülni az N. Józsefnek, és derékszögben bekanyarodni a Kassák utcába. Ha így járt volna el, később érkezik ide, értelemszerűen a Mercedes elment volna, nem történik meg a baleset. Itt szeretném betűzni a véleményemet, hogy a Kressz úgy fogalmaz, hogy balra nagy ívben bekanyarodni. Nem úgy fogalmaz, hogy balra derékszögben a kereszteződés metszés pontját megkerülve. Én úgy gondolom, hogy ha egy laikus előveszi a Kresszt és azt olvassa, hogy balra nagy ívben, az azt jelenti, hogy nagy sugarú kör íve mentén végig kanyarodva kanyarodhatok be. Az én szememben, ez a véleményem, de az én szememben ez, hogy valaki ilyen nagy évbe akar, az N. József így akar bekanyarodni, ezzel szerintem nem vétett hibát. A másik ok, amiért őt hibásnak találták, a baleset előtt 4,2 másodperccel vált láthatóvá a 163 méterre 140-nel száguldozó Mercedes, és hogyha az N. József fokozottan figyelt volna, akkor észlelhette volna a felé száguldozó Mercedes-t, és annak elsőbséget adhatott volna, ebben összesen legalább 1,3 másodperc
késedelmet róttak a Józsefnek a nyakába. Azt gondolom, hogy egy ilyen szituációban a jelenlegi szakirodalmi háttérre támaszkodva, egy olyan járművezető, aki 50 km per óra helyett 100-130 km per órával közlekedik egy 50 km per órára tervezett és engedélyezett infrastruktúrán, az ennél a mozgásnál fogva gyakorlatilag megfosztja a másik járművezetőt attól, hogy elegendő ideje és lehetősége maradjon biológiai, fizikai és minden más értelemben ahhoz, hogy ezt az elsőbségi helyzetet, ezt a feladatot megoldja. Annak idején a legfelsőbb bíróság kiadott egy jogegységi határozatot. Ez az 50 km per órára van kitalálva, így van leoktatva. Ha nincs megkülönböztető jelzés, vagy nincs más olyan jelzés, ami felhívná erre a sebességre a figyelmet, az emberben az a séma érvényesül, itt nagyjából 50-nel, 60-nal közlekedő járművekre kell számítani, és az egész figyelmi kapacitását, az egész döntési mechanizmusát ehhez fogja alakítani. Ezért megtévesztő ez a sebesség. Gyakorlatban az szokott problémát okozni, hogy nem értelmezik megfelelően a legfelsőbb bíróságnak a határozatát. A legfelsőbb bíróság az azt mondja, hogy az elsőbségadásra kötelezettet két körülmény fel tudja menteni, kimenteni a felelősségbe. Az egyik az az, ha az elsőbség jogosult szabályszegése, tehát gyorshajtása miatt nem észlelhette a kikanyarodó, hogy kinek kell elsőbséget adnia. Tehát láthatatlan helyről jött. Másik eset az, hogy egyenes útszakaszról, tehát látható helyről jön, ebben az esetben is mentesül az elsőbségadás kötelezettje, ha őt megtévesztették. És a joggyakorlat azt szokta benézni, hogy azt mondják, hát de kérem, hát látható volt a gyorshajtó. Egy komplex közlekedési szituációról beszélünk az esetek többségében. Nem csak egy jármű közelíthet felénk, nem csak egyetlen döntést kell meghoznunk abban az időszakban. A figyelmünk gyakorlatilag fluktuál, ugrál egyik tényezőről a másikra, és azt kell figyelembe vennünk, hogy két ilyen tényező között, amikor ugrik a figyelem, van egy olyan szürke zóna, amikor egyiket sem észleljük igazán megfelelően. Ez a szürke zóna hozzáadódik időben, térben és minden más szegmensben ehhez a döntési időszakhoz. A kúriai határozat pont azt mondja, hogy ha látható, amellett is van az a gyorshajtás, ami mellett már nem felelős az elsőbségadásra kötelezett. Tehát a gyorshajtó lesz 100%-ban a hibás. Itt is az Emrihard balesetnél is ez történt, hogy azt mondták, hogy hát de kérem, hát objektíve látható volt a brutális gyorshajtó. Igen, de nem ez lett volna a feladat megállapítani, hanem az, hogy a látható gyorshajtó megtévesztette-e az elsőbségadásra kötelezettet, tehát az N. Józsefet, meg most majd a Sallai Nóra ügyben a Sallai Nórát. Ezt kell majd vizsgálni. A láthatónak a sebessége megtévesztő volt-e, az kizárja-e az elsőbségadásra kötelezettnek a felelősségét. Az, hogy látható volt, ez nem teszi ábóvó bűnössé azt, aki nem adott elsőbséget. Érteni kell, hogy a joggyakorlat az egy fejlődő valami. Én látom itt az iratokból, hogy itt a védőügyvéd is mindent megtett, ami erejéből lehetett. Akkor, amikor ezek az ítéletek születtek, akkor ezekre a szituációkra ez a jogértelmezés volt a bevett és szakmailag helyesnek ítélt gyakorlat. Ezek a bírák nem hibáztak, hanem az akkori szakmai megítélésnek megfelelően ítélték és bírálták el ezt a balesetet. Joggyakorlat fejlődik és abba az irányba halad, hogy a gyorshajtás következményeit a gyorshajtónak kell viselni, és ezt nem szabad az elsőbségadásra kötelezett nyakába varni. A tököli BMW motorkerékpár versus Suzuki
személyautó baleseténél, lakott területen belül 50-es megengedett környezetben történt a baleset, érkezik a Suzuki, balra be akar kanyarodni, és szemből érkezik egy motorkerékpár 50 helyett 130-al. Azt tudni kell, hogy a baleset helye előtt pár méterrel van a helységtábla, ami előtt nem 50, hanem 90 km/h a megengedett sebesség. A Suzuki vezetője ott azért volt hibás az elsőbbség meg nem adásáért, annak ellenére, hogy a motoros brutál módon túllépte a megengedett sebességet, mert akkor, amikor bekanyarodik a motoros elé, akkor már a motoros annyira közel volt hozzá, mit tudom, 20-25 méter nagyságrendileg, hogyha azonos pontban a motoros 50-nel ment volna, akkor is összeütköztek volna. Ez egy lényegi különbség. Az Emrihard ügyben teljesen nyilvánvaló, hogy a korábbi időpontokat, ha megnézzük, még akkor is, amikor elkezd effektív bekanyarodni az N. József a bal oldalra, tehát magyarán szólva a Mercedes által használt belső sávba, még akkor is olyan messze volt a Mercedes, hogyha azonos pontban 50-nel jött volna, meg tudott volna állni a Citroën előtt. És elmarad a baleset. A járművezető, aki megpróbálja ezt az észlelési feladatot elvégezni, az ő fejében egy bizonyos sémarendszer, egy tanult sémarendszer működik. És ezzel mindannyian így vagyunk, akik járművet megtanultunk vezetni, és jogosítvánnyal rendelkezünk. Meglátja ezt a felé rendkívül nagy sebességgel, megtévesztő sebességgel érkező másik járművet, ez számára ijesztő lehet, nem csak megtévesztő, de ijesztő is lehet. Egyfajta meglepetést okoz, hiszen abszolút nem illik ebbe a séma kategóriába. Nincs rajta megkülönböztető jelzés, nem ad semmilyen hangjelzést. Gyakorlatilag nem várt szituációról van szó, ezért az egész észlelési folyamatot újra kell indítani. Bevallom, én nem bánnám, hogyha ez a Dózsa-György úti baleset, ez így vagy úgy, a legfelsőbb bíróságot mai nevén kúriát megjárná, mert jogászként is és laikusként is végtelenül tiltakozom az ellen, hogy ezért a balesetért az M. Józsefet hibásnak mondta ki annak idején a bíróság. Mindig is nagyon zavart ez a baleset, szakmailag is, és emberileg is, hogy ez a Dózsa-György úti szörnyűségből miért hozták ki az N. Józsefet bűnösnek, kimondhatnák, hogy nem kellett volna megkerülni N. Józsefnek a kereszteződés meccés pontját, és 50 helyett 140 masszívan megtévesztő sebességnek minősül.